Gaskó István a vendégem, jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Tegnap este Borsik Jánossal beszélgettem, ők kimaradtak ebből a konzultációból, és ő említette azt, hogy ez még decemberben kezdődött ez a folyamat, akkor, amikor néhány szakszervezet, köztük például ön is, az MSZOSZ is, a munkástanácsok is, egyeztettek a minisztérium illetékesével, és akkor született is egy megállapodás, hogy gyakorlatilag a munkatörvénykönyvéről az egyeztetések ezen szakasz akkor lezárult. Ennyit mondott Borsik János, a kérdésem az már tőlem születik, és vagy megsértődik, vagy nem, vagy válaszol, vagy válaszol. Ez volt a júdáspénz most, ez a 600 millió? Hát az elég meghökkentő kérdés tényleg. Hát mert hogy előtte de annyit szitták a munkatörvénykönyvét. Tegnap este láttam egyébként ezt a beszélgetést, azért erről sokkal, ettől sokkal többről volt szó. Hát ha júdáspénz a 600 ezer forint, amit most a... 600 millió? 600 millió, bocsánat. 600 millió forint, amit most a versenyszférás érdekegyeztető fórumra költ a kormány, a munkaadói és a munkavállalói oldalra összesen, akkor mi volt az MSZP kormány idején az az 1,9 milliárd forint, ami ugyanezt a szerepet töltötte be? Tehát, de is volt ez a konzultációs fórum? Hát az szerepet? Országos Érdekegyeztető Tanácsa költötte. Az OÉ-t, az teljesen más volt. Hát azért olyan nagyon nem. Nem volt olyan. Mi az, hogy nagyon nem? Hát ott volt mindenki. Itt meg csak kiválasztottak. Nem, itt a versenyszféráról szól a dolog, de hogyha jól emlékszik rá, akkor például a munkaadói oldal ugyanolyan összetételben volt ott, mint ahogy itt várható ezen a fórumon. De most a szakszervezetek nincsenek ugyanolyan összetételben. Nincs benne ebben a fórumban, egy versenyszférás, és van két közszférás, akik az OKÉT-ban, az Országos Közszolgálati Egyeztető Tanácsban látják el ugyanazt a feladatot, mint itt. A Liga Speciál ott is tag, ott öt szakszerti tagja van egyébként az OKÉT-nek a munkavállalói oldalon. Szóval az Országos Érdekegyeztető Tanácsnak lett egy utódja, ami olyan is, meg nem is. Ehhez képest ez egy még egy különálló más konzultációs fórum, tehát hogy nem mondhatjuk azt, hogy a jelenlegi fórum, amire ez a 600 millió forint lesz, annak működésére, az az OÉ-ből alakult volna, vagy az OÉ-t helyét vette volna át. Tehát igen, régen az OÉ-t kapott, most az OÉ-t átkeresztelték, meg nem csak keresztelték, más lett, és lett egy másik fórum, ez amiről most beszélünk, és ez kap 600 millió. Miért? Hát azért, hogy a munkát el lehessen végezni. De mi kerül 600 millióba? Hát van egy megállapodás tervezet, ami 10 tételben sorolja föl, hogy mire lehet felhasználni ezt a pénzt. Természetesen elsődlegesen a fórum munkájának a segítése, tehát szakértői anyagok, felkészülések az egyeztetésre, a nemzetközi kapcsolatokat a benne szereplő szervezetek finanszírozhatják belőle, de a szakértői munkát, a létrehozott megállapodások kommunikációját, tehát 10 ilyen tétel van, ami alapján, amire föl lehet használni. A Ligának ebből mennyi jutott? 100, mint az tehát összes többi szervezetnek. Tehát 6 munkadói, illetve munkavállalói szervezet van összesen, 600 millió osztva 6-tal, az 100 millió. De ez nagyon sok pénz szakértőre. Hát nem csak szakértőre, kommunikációra, nemzetközi kapcsolatok tartására az Európai Unióban. Hát ezek eddig is voltak. Hát persze, ez volt finanszírozva eddig 1,8 milliárd forinttal. És az most nincs? Tehát az OÉ-t utód szervezete az egy vasat sem kap? Azt nem hiszem el. Abszolút semmit. Egyébként nem az OÉ-t utód szervezete tudom, az NGTT, nem tudom hanem máshogy említeni. Az egy társadalmi párbeszéd fórum, az nem érdekegyeztető fórum. És ez most érdekegyeztető fórum? Hogy? Akkor mondhatjuk hát azt, hogy ez a konzultáció, ez az igazi fórum. Utódja a volt OÉ-nek? Versenyszférában igen, szerintem igen. Mert ha belegondol, hogy például az OÉ-ben a kormányt a mindenkori munkaügyi miniszter vagy annak államtitkára képviselte, itt bele van írva a megállapodásba, hogy ezen a fórumon a kormányt a miniszterelnök képviseli. A feladatai persze nem mondjuk, hogy ugyanaz, mint az OÉ-t, mert nem is igaz, de nagyon sok hasonlatosság van benne. Úgy, mint? Hát úgy, mint például most a munkatörvénykönyv módosítása, mint korábban az OÉ-ben volt. Most sehol nem tárgyalja egyébként a kormány a munkatörvénykönyv. Az a másik, például az a, most az átmeneti csak az a másik, a nemzeti akármicsoda, az amiről... Azok inkább társadalmi az stratégiákat tárgyal. Úgy, mint korábban az ön által is ismert GST. Gazdasági és Szociális Tanács volt az előző kormány idején. Tehát itt keletkezett egy hiátus,
és a Liga javasolta, hogy igenis a versenyszférában nagyon hiányzik az egyeztető fórum, és ezt a javaslatát hallgatta meg a kormány a Ligának, és hozta létre ezt az újabb konzultatív tanácsot. És ezt a 100 milliót már meg is kapták? Nem kaptuk meg. És erről majd el kell számolni, hogy mire költötték? Természetesen, szigorú szabályok vannak, ugyanúgy, mint eddig. Az eddigi OJT-ben kapott állami támogatás szabályainak megfelelően ahhoz nagyon közel, szinte majdnem egy az egybe azok az eljárási szabályok, mint ott voltak. OJT-ben ebből az összegből, amikor még az OJT volt és működött, abból is közvetlenül a szakszervezetek kaptak pénzt? Meg a munkaadók, igen. Meg a munkaadók. Tehát úgy volt, hogy megkapta a szakszervezeti oldal a teljes összeg felét, meg a munkaadói oldal a másik felét, és akkor megállapodást kötöttünk a szakszervezeti oldalon, hogy a 6 konfederációból kinek mennyi jut. Akkor például önök mennyit kaptak, mondjon egy összeg legutóbb? Kicsivel többet, 140 milliót, a borsikék pedig olyan 150-160 millió forintot. Uh-huh. És most ehhez mit szól, vagy hogy? Tehát hogy lesz így, nem igazi OJT utód, mert nem, de mégis fontos kérdésekben tárgyalhatnak a kormány, sőt magával a miniszterelnökkel, de így, hogy nincs ott az összes szakszervezet, nem lesz ez egy csonka? Hát most itt az a kérdés, hogy a közszírás szakszervezetek, akik a tevékenységük 80-90%-át a közszférában bonyolítják, azok alapvetően reprezentatívak-e a versenyszférában, az a kérdés. Szerintünk ott lehetnének, semmi baj nem lenne. Hát az autonómok azok reprezentatívak, nem? Én most a közszírásokról beszéltem. Hát én meg az autonómokról. De befejezném a közszírást, és azt utána megfogadok. Válaszolok az ön kérdésére. Tehát a közszírások nem is nagyon ellenezték ezt a dolgot, különösen azért nem, mert a munkaadói oldal, akik a versenyszférát képviselik, ők közölték, hogy ők nem hajlandók közszírás problémákkal foglalkozni. Ezt egyébként még az OJT működése alatt is hangoztatták többször, így aztán a munkaadói oldal szerintem egy kitűzött célt ért el azzal, hogy most csak a versenyszféráról kell egyeztetni. Az autonómok, azok az OJT törvény, ami egyébként már nincs, alapján reprezentatívak voltak. Hát éppen, hogy elérték azt a szintet az igazolásnál, de azok voltak. Ezért ma jogosan ott ülnek az NGTT-ben, hiszen ezt a jogosítványt oda vittük át. És ebben? Ebben viszont nincs törvényi feltétel a részvételre. Most ott tartunk, mint az Antal kormány idején. Azt mondta az Antal kormány annak idején, hogy egyeztetnék, ezeket meghívom, akit akart, és nem mindenkit hívott meg az akkori konfederációk közül, és hát gyakorlatilag ezek törvénybe csontosultak az OJT törvénybe, mert ez a 6 szervezet, aki az Antal kormány idején ide becsatlakozott, még az OJT törvény tavaly előtti verziójában nevesítve volt. Na jó, tehát de ez egy, most ez egy újraindítása ennek az egyeztetésnek, nem akros szinten, hanem versenyszférában. Kiválasztotta a kormány, kénye kedve szerint ezek szerint kiválaszthatja azokat a szakszervezeteket, akikkel akar tárgyalni, és kiválasztja, akikkel nem akar tárgyalni. Hát mi ezt sajnáljuk, de alig nem fognak össze? Hogy ne tárgyaljunk? Persze, hát úgy foghatnánk össze, hogy ne tárgyaljunk. Miért? Mert nincs más út? Például tegnap azt hallottam itt az ön által készített interjúban, hogy az autonómok nem írták volna alá azt a munkatörvénykönyvre vonatkozó december 2-i megállapodást, amit mi aláírtunk. Hát nagy baj lett volna. December 2-án az aláírás előtt még volt egy tárgyalás, és a kormány álláspontja az volt, hogyha nem fogadjuk el ezt, akkor a júliusi érintetlen javaslatot fogja a parlament átvinni. Én azt értem, hogy mit mond, de most, amikor ez az új testület megalakult, akkor miért nem mondták azt, hogy nem, legyen itt mindenki? Hát egyébként az autonómoknak még több is a tagsága, mint a Ligának, nem? Nem jól tudja. Ezek nagyon régi adatok. Hát a Borsik tegnap azt mondta, hogy körülbelül annyi, mint a Ligának. Uh-huh. De nyilván ebbe volt költői túlzás. Az autonómoknak körülbelül 40-50 ezer tagja van, a Ligának meg 110 ezer. Akkor, hogyha ez az adat az igaz, akkor valóban többen vannak. Ettől a függetlenül... Liga honlapján ez olvasható. Nem úgy, mint az elnök nyilatkozata, hanem mint egy közjegyzőiroda hivatalos okirata. Okirata. Szóval, hogy miért nem tartottak össze? Most nem arról van szó, de most miért mondja, hogy nem tartottunk össze? Mert az lenne jó. Hát az MSOS többször... Az lenne többször... jó, hogyha munkavállalókat képviselő szakszervezetek május 1-én is, akkor is külön ünnepeltek, emlékeztek meg. Miért húznak szét? Biztos tudja, hogy az MSOS sokáig, mi is mondtuk, csak nem olyan hangosan, mint az MSOS, sokáig a részvételét ahhoz kötötte, hogy mindenki ott legyen. Emlékszik? Igen. És még se lett ott. És az MSZ ott van?
Persze, mert az MSZP ezt belátta, hogy nem megy. Most az volt a kérdés, hogy mindenki kívül marad, vagy akit meghívtak, azok tárgyalnak. Ön melyiket választotta volna a szakszert is? Ön szerint melyiket választottam volna? Azt, hogy tárgyal. Hát akkor ön egy radikális, nem, anarchista. Nem. Hát ne haragudjon, a tárgyalás a technikai minimum. Ha nem tárgyaltunk volna, akkor ma a szakszervezeteknek semmilyen joga nem lenne, mint ahogy a fegyveres és rendvédelmi szférában szinte alig van. Hát nem lennék jó szakszervezet, és az már biztos. Köszönöm szépen, hogy itt van. Én is köszönöm. Mindjárt folytatjuk a reklám után, maradjanak velünk.